a két lábat terhelem, hanem csak az egyik lábat fogom terhelni. És fontos, hogy az egyik lábommal, az egy érdemel tekerem kifele, a lábfejemet meg ellenkezőleg. Hogy pontosan fordítva, érdemel lefele, lábfejemet kifele. Pillanatra már megint. Ebből a helyzetből, tehát a rögzítés a lábfejet kifele, térdel lefele. Ugye szervelet ide bele a vállal, ugye a lapockát. ebben a helyzetben vagyok, és ugye innen lépek szépen ide a csípőjéhez. És akkor innen egy mozdulattal nagyon fontos, hogy előrefele, részletesen előrefele húzom őt föl. Tehát a nem húzom. És ugye innen nem is várjuk tovább, mozdulattal